Városok bolondja, ez a cím. A város ritmusától fogva tartott lélek saját törvényeit követve ugyanazt a hangulatot kelti magában, melyet a város esztétikai képe az objektivitás formájában nyújt. Mintha egyedül a lélek legfelső, pusztán tükröző és élvező rétegei lélek lenne. Írja Georg Simmel, 20. század elejének kiváló esztétája, filozófusa, Velencéről szóló eszéjében. Zsidákovics Mihály is ezen a lelki nyomon, a város esztétikai lélegzésének nyomán hatol meg városképei által, a metropolis, a city, a város szívében. Nem egy várost, a városok szublimátumát, eszenciáját keresik, mutatja, hol színes, hol drámaian komoly képei. A mai fogalmaink szerinti város tájkép leginkább az impresszionisták által meghonosítva ismerős számunkra. Modern, új megfökkent, ugyanakkor természetesen hétköznapi témákat kerestek a 19. század végi alkotók. Monet, párizsi és londoni képei a szín és forma sajátos vibrálásában, mint egy természeti tájként vetítik elég a nagyvárost. Sziszli és Pissarro intenzív, szinte már poénkérista ecsetvonásai, majd követői kubisztikus városképei egészen az expresszív, abstrakt városképekig nagy kívül városanalizist láttak. Ezek a tanulságok érintették meg Zsidákovics festészetét is, hol impresszionista, eső áztatta, neonfényben állzó városképeket fest, hol derűs utcácskák, nudis hangvasságát, régi korok idézését vállalja felecsekkel. A városi tájképekben a nagyvárosiasság a fényekben, az intimitás a növények és épületek kapcsolatában lehető fel. A staffás mellékalak szereplők, hol szolid városi polgárok, hol gyirbe-gurba klaunszerű alakok, hol pedig egy vonzó női sziluett tűnik fel. Zömmel, nem mindenütt, de zömmel háttal megyünk. Andalognak, sietnek, vagy botladoznak az utca követken. Zsidákovics szívesen használja a fotót előképként. Közeli szakmabeli kollégáinak fotóit is. Így az átírás segítségével elszakadva az eredeti realista megközelítéstől, formahíven, de színben, kompozícióban bátran módosítva a látványon, festői nyelvre váltja a fotó által leképezett látványt. Van még egy vonulat a Zsidákovics város témájának, és ez a science fiction, a jövő városa. Egy készülő sorozatának, hogy megtudtam, a Kolóniának egyes darabjait már egy kiállításon is bemutatja, a sci-fi eme festőrángója. Vajon Stanislav Lem, Arthur C. Clarke, vagy Asimov, esetleg Bradbury, mit szólna ezekhez a képzelt világokhoz? És mi, nézők, mit szólunk Zsidákovics Mihály festő urbanista jelen és jövő képeihez? Döntsék el önök, megtekintve a kiállítást, jó csatlakozást kívánok! Thank you.